A világban időről időre létrejönnek olyan nagy hatású epicentrumok, ahol a nemzeti gasztronómia reneszánszát éli. Napjainkban ilyen terület Közép-Ázsia, amely kulináris értelemben véve Irántól Nyugat-Kínáig terjed. Ennek a hatalmas régiónak az egyik központja Üzbegisztán, ahol a gasztronómiában való kiteljesedés a virágkorát éli. Az üzbék konyháról kijelenthető, hogy bár Taskent, Szamarkand és Buhara távoli és többé-kevésbé egzotikus városok, konyhájuk lényegesen közelebb áll a magyar ízléshez és hagyományokhoz, mint például az arab konyha, Kína vagy India ízei. Az üzbék konyha a szovjet időkben is híres volt, de ma is nagy konyhának számít. Az üzbégeket gasztronómiai elhivatottságuk okán kelet franciáinak is nevezzük. Az üzbék konyha pillérei, legjelentősebb területei a kenyerek, a kenyérsütési kultúra, a levesek, a nyársonsütés, és végül a leginkább kultikusnak mondható étel, a plov, vagyis közép-ázsiai piláv, üzbég nyelven os vagy palov os. Itt tehát ez egyfajta csúcsétel, amit hagyományosan ünnepekkor, lakodalmakon, neves események alkalmával készítenek, de manapság Taskentben például a nap 24 órájában elérhető. Taskentben legalább 2 tucat említésre méltó élelmiszerpiac működik, az egyik leghíresebb a városközpontban található Csorszú piac. A primőr zöldségek és gyümölcsök színes, gazdag kínálata mellett feltűnő a tisztaság, a pedantéria, a fegyelem. Nagyjából azok a gyümölcsök és zöldségek teremnek, mint amelyek nálunk, azzal a különbséggel, hogy itt globális tömeggyártású ízszegény termékek egyáltalán nem kaphatók. Külön pultja van a plov alapanyagainak, az eladó asszonyok egész nap vágják a sárgarépát hibátlan batonokra, az otthoni plovfőzők részére. Üzbegisztánban a rizskínálat minősége egészen kiemelkedő. Sajnos a fő üzbég rizsfajták Európában teljesen elérhetetlenek. A legismertebb fajták a könnyű, elegáns, hófehér lazer, a rozsdabarna, árpagyöngyre hasonlító roppant ízes devzíra, valamint az inkább risotto rizs jellegű, gömbölyded alanga. A piacon is folyamatosan sütnek kenyérféléket, a művészien megmintázott kerek lepjóskákat. Emellett tandori jellegű kemencében készülnek a szomszák, hagymás bárányhússal és bárányhájjal töltött batyuk. A piac első számú húsféléje a bárány, ezen kívül marhahús és lóhús is kapható. Az egyik legfontosabb alapanyaguk a bárányfarháj, vagyis a kurdzsuk, amely illatos és rendkívül jó ízű. Tradicionálisan ebből olvasztják ki a plovhoz szükséges zsiradékot is. Nagy magyar orientalistánk Vámbéry Ármin 1863-ban török dervisnek álcázva magát jutott el az akkor még jóval zártabb Szamarkandba, ahol is volt alkalma plovot fogyasztani. Érdemes receptjét felidézni. Ehhez a fejedelmi pilávhoz kell egy zsák rizs, 3 darabokra vágott ürű, egy nagylábos fagyú, annyi, amennyi elegendő 5 font gyertya készítéséhez, és egy kis zsák répa.
Ismerkedésünket a plovval a taskenti Közép-ázsiai Plov Center nevű intézményben kezdtük meg. Üzbegisztáni utunk során egészen kivételes összefogást tapasztaltunk a vendéglátók és a vendégek között. Össznemzeti konszenzus érezhető a gasztronómia felvilágoztatásáért. A taskenti Plov Centerben egy átlagos napon 4-5 ezer adagot adnak ki. A nemzeti gasztronómia igazi temploma. Képzeljük ezt el, hogy majd egyszer Budapesten lesz egy gulyáscenter, hasonló forgalommal és minőséggel. A plovkészítés lépései. Első lépés a zsírhevítés. A mindennapi plovhoz használnak napraforgóolajat, gyapotolajat is, illetve Szamarkandban gyakran adnak hozzá fekete lenmagolajat, amitől a szaft sötétebb lesz. Második lépés a zirvak, vagyis az alapragú elkészítése. Élénk lángon aranybarnára körbesütött húsdarabokkal indul, ezt követi a vöröshagyma, majd a répahasábok, a frissebb hatású pikáns citromsárga színű és az édesebb narancssárga vegyesen. Tradicionális fűszerek, a római kömény, vagyis zira, kevés kurkuma, sóskaborbolya, a plovba pedig kerül még egész fokhagyma, friss csili, csicseri borsó és mazsola is. A harmadik, záró lépés a rizs hozzáadása és készre gőzölése. Tálalásnál a legrangosabb szakács, plovmester, vagyis az ospaz porciózza a rizst, és a segédek helyezik rá a rizsre a különféle feltéteket. Klasszikus feltét a lóoldalasból készült kolbász, a kazi. Expedíciónk során Bahriddin Csuszti, egy hihetetlenül népszerű kortárs üzbék séf éttermében, a taskenti Café Aksuban 2 napos oktatáson vettünk részt. A vezető instruktor Rifat Irmuhamedov volt, mindketten a legendás Hakim Ganiyev tanítványai. A könnyű, üde és enyhén édeskés taskenti plov fiatal birka húsából lazerrizssel készült. A következő napon a mélyebb és zsírosabb falatokkal és ízekkel teli teaházi plov szintén birkából, viszont devzira rizssel készült. Töltött szőlőlevél és bárányhájjal töltött csípős paprika feltéttel. A
Café Aksuban a grill részleg munkájába is betekintést nyertünk, amely rendkívül inspiráló volt számunkra. Taskentből délnyugati irányba utazva Szamarkand történelmi városába tettük át székhelyünket. Itt először egy családi kisvendéglőben, Ospaz Abdumannonnál volt alkalmunk plov oktatáson részt venni. A szamarkandi plov jellegzetessége, hogy a rizs szinte teljesen elválasztva gőzölődik a húsoktól. A húsok és a rizs közé a taskenti verzióhoz képest másfélszer annyi sárga répa kerül. Több grillétermet is meglátogattunk, ezek közül a Shavrut Grill volt ránk a legnagyobb hatással. Qanchasidan go'zalsan, bog' gullari tog'larning archasidan go'zalsan. A rozéra sütött bárányvese bárányhájjal felejthetetlen élményt jelentett. Mindezt egyszerű, de kitűnő üdesalátákkal, szószokkal kísérve. Eljutottunk Szamarkand legnagyobb plovcenterébe, vagyis Osmarkaziába is. A szamarkandi stílusú plov gyöngyszemeit kóstolhattuk itt, ezúttal marhahúsból. Az egészen tiszta, répával és hússal nem keveredő, de mégis az összes ízt magába szívó rizs igazi konyhatechnikai különlegesség. A magyar gasztronómiai megújulást gyakran éri az a kritika, hogy felülről a fine dining felől indult el, míg a hétköznapok szintjén az átlag éttermekhez és a családokhoz a megújulás és a fejlődés igénye kevésbé érkezik meg. Úgy gondoljuk, hogy jó példát a hazai gasztronómiának nem csak a jóval individualistább nyugatról érdemes venni, hanem kelet felől is akad bőven mit tanulnunk. Gülmang do'stlarim, siz bir nafas, men ham odam masxaraboz emas. Gülmang do'stlarim. Hazaérkezésünk után a tanultakat feldolgoztuk, és kínálatunkba igyekszünk folyamatosan beépíteni a plov élményt. Az Őrházban Tahitót falun remek hangulatú plovnapot tartottunk a nagyközönségnek, amikor is egy 250 literes kozonban készítettünk 180 adag plovot, úgy, ahogy azt Taskentben tanultuk. Hazil tagizil haq so'zni yaratdi, bizni do'stlarim qiziqchi deb atadi. Hazil tagizil haq so'zni yaratdi, bizni do'stlarim qiziqchi deb atadi. Hayotning o'zi katta tomosha, har kimda niqob o'ziga yarasha. A szép számú hazai vendégsereg mellett üzbég és tádzsik vendégeink is érkeztek a rendezvényre. Barbecue kurzusaink mellett immár plov szemináriumokat is tartunk, ahol a legizgalmasabb üzbég nyársféleségek és 3 féle plov elkészítési technikáját igyekszünk átadni az érdeklődőknek.
O'shga marhamat. Men kim oddiy bir masxara bas, güldüraman.